az Atya, Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a teremtettel. Kedves testvérek, húsvét második hetének csütörtöke van. Ezt a szentmisét erről a húsvéti köznapról mondom és rendi szándékra ajánlom föl. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Urunk Istenünk, könyörülj rajtunk! Urunk, mutasd meg nekünk irgalmasságodat! Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Könyörögjünk! Irgalmas Istenünk, rendelésed szerint megöljük húsvét szent ünnepét, add, hogy gyümölcsöző erejét mindenkor érezzük, ami Urunk Jézus Krisztus a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Szentlecke az apostolok cselekedeteiből. Az apostolok a főtanács tilalma ellenére bátran hirdették a Krisztusról szóló tanítást. Ezért a főtanács elé állították őket. A főpap kérdőre vonta az apostolokat. Szigorúan megparancsoltuk nektek, hogy ne tanítsatok az ő nevében, és lám, egész Jeruzsálem tele van tanításotokkal. Ránk akarjátok hárítani annak az embernek a vérét. Péter és az apostolok így válaszoltak. Inkább kell engedelmeskedni Istennek, mint az embereknek. Atyáink Istene, Jézust, akit ti keresztfára feszítve megöltetek, feltámasztotta. Isten jobbja fejedelemmé és üdvözítővé emelte, hogy megtérítse Izraelt és megbocsássa bűneit. Ezeknek a dolgoknak tanúi vagyunk mi és a Szentlélek, akit az Isten megadott azoknak, akik engedelmeskednek neki. Amikor a főtanács tagjai ezt hallották, nagy haragra gyulladtak, és meg akarták ölni őket. Ez az Isten igéje.
Halleluja! Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben így tanított Jézus. Aki a mennyből jön le, az mindenki fölött áll, aki viszont a földről való, az földies, és a földi dolgokról beszél. Aki a mennyből való, az fölülmúl mindenkit. Arról tesz tanúságot, amit látott és hallott, tanúságtételét azonban senki sem fogadja el. Ám aki mégis elfogadja a tanúságát, az megerősíti, hogy az Isten igazmondó. Akit Isten küldött, Isten igéjét hirdeti, mert Isten nem adja szűkösen a szent lelket. Az Atya szereti a fiút, és mindent az ő kezébe helyezett. Aki hisz a fiúban, annak örök élete van. Aki pedig nem hisz a fiúnak, az nem nyeri el az örök életet, hanem Isten büntetése sújtja. Ezek az evangélium igéi. Isten nyomait keresni a földön, Isten nyomait keresni az életünkben. Jézus a Szentlélek nyomán keresztül, Szent János is arról tanít minket, és arra irányítja a fő figyelmünket, hogy aki a mennyből jött le, tudnék maga Jézus Krisztus, az arról tesz tanúságot, amit ott látott és hallott. Jézus megosztja velünk mindazt, ami mennyei. És akkor, amikor figyelünk mindarra, ami körülvesz minket a világban, Isten nyomaira bukkanhatunk. Saját életünkben, ott, ahol élünk. Érdemes keresni Isten nyomait az életünkben. Tettekben, gesztusokban, történésekben. Mindabban, ami ott van körülöttünk, és adott esetben nem veszük észre. A zajokban, a látványokban, a képekben, a formákban, apró, különleges dolgokban az életünkben. És szabad ezeket megértenünk, fölfognunk, látnunk, de rálátnunk, és igazán beazonosítani ebből mindazt, amit Isten mutatni akar ezáltal nekünk. És ebből kifolyólag szabad megértenünk mindezeket a nyomokat, ezeket a jeleket. Keresem-e Isten nyomait, Isten jeleit az életemben? Testvéreim, kérjük mennyei atyánkat, hogy a húsvéti szent időben mi is találkozhassunk föltámadt Urunkkal. Hogy egyházad mindig és mindenütt hívő lélekkel ünnepelje az Úr feltámadásának győzelmét. Kérünk téged. Hogy az egyház pásztorai az apostolok lelkesedésével tanúskodjanak az Úr feltámadásáról. Kérünk téged. Hogy a keresztények életükkel tegyenek tanúságot a feltámadt Krisztusba vetett hitükről. Kérünk téged, hogy mindnyájan az odafönt falókat keressük, ahol a feltámadt Krisztus él a te dicsőségedben. Kérünk téged, hogy elhunyt testvéreink részesüljenek a boldog feltámadásban az utolsó napon. Kérünk téged, jóságos mennyei atyánk, újjászülettünk egyszülött fiat halálában és föltámadásában. Tekints rán kegyelmesen, és engedd, hogy második eljövetelének dicsőségében is részesülhessünk Krisztus a mi Urunk által. Amen.
imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Istenünk, fogadd el könyörgéseinket áldozati adományainkkal együtt, hogy jó voltodból megtisztulva atyai jóságot, szentségeihez méltók legyünk. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy minden időben magasztaljunk, Urunk, téged, de különösen most a húsvéti időben, midőn áldozattá lett értünk Krisztus a húsvéti bárány. Ő szüntelenül fölajánlja értünk életét, és színed előtt állandóan párt fogol minket, föláldozva önmagát nem hal meg soha többé, halálában lett örökkön hírő áldozat. A húsvét öröm ezért kiárad az egész földre, a nagyvilág örvendezve újjong, a mennyei erők és a hatalmas angyalok, a te dicsőséget himnuszát zengik, és vég nélkül éneklik. Szent vagy, szent vagy mindenség, Ura Istenem, dicsőséget betölti a mennyet és a földet. Hozsanna Szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Urunk, mi vegyünk, Urunk, és minden hajunk meg átadásodat.
ezért fiat halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve fölajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kegyét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek minnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel, János, Ferenc és György segédpüspökeivel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a föltámadás reményében elhunyt testvéreinkről és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal, első remete Szent Pállal, rendünk pátriárkájával, boldog Özséb atyánkkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus a te fiad által. Ő általa, ő vele, és ő benne, a tiéd, mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is, minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Köszönöm, hogy megtaláltad.
Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Szeretettel kérem, hogy kettes sorba legyenek kedvesek az oltár elé járulni áldozáshoz. Kérem, hogy két sorban szélen jöjjenek fel, és kérem, hogy középpen egymás felé fordulva legyenek kedvesek visszamenni majd a helyükre. Íme én veletek vagyok minden nap a világ végéig, alleluja! Mindörökkön, örökké. Amen.
Könyörögjünk! Mindenható örök Isten, te Krisztus föltámadásában újjáteremtesz minket az örök életre, növeld bennünk a húsvéti szentségek kegyelmét, és az üdvösséges eredel erejével tölts be lelkünket Krisztus a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Imádkozzunk a pálosrend szándékára, szerzetesi hivatásokért. Oltalmad alá futunk, Istennek szent anyja. Könyörgésünket meg ne vesz szükségünk idején, hanem oltalmazd meg minket minden veszedelemtől, mindenkoron dicsőséges és áldott szűz, mi asszonyunk, mi közben járunk, mi szószólunk. Engeszteld meg nekünk szent fiadat, ajánlj minket szent fiadnak, mutasd be minket szent fiadnak. Amen. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen, légy irtalmunk, esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, kik a lelkek vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével taszítsd vissza a kárhozat helyére. Amen.